nagy örömmel mutatom be Anne-Marie társunkat, aki Dél-Carolina államából beszél velünk, és kérlek, hogy fogadjátok szeretettel, az én fordításomat meg nagy türelemmel és elnézéssel. Anne-Marie, I said, we welcome you, and we are very happy that you're here, and I will do my best to translate. I'll give you the floor now, and then maybe every other sentence, if you stop, then I'll translate, and we'll do it like that, back and forth. But welcome. Thanks for being here. Okay. I set my clock for 20 minutes so I can time myself. Okay. So thank you. I'm Anne-Marie, and I am a recovered compulsive overeater. Első személybe fogok fordítani. Anne-Marie vagyok, felépült kényszeres túllevő. I say recovered, and now I'm going to quote something from the big book, but you don't have to look it up. You want to tell them that? És azért hívom magam felépültnek, valamit a nagykönyvből fogok idézni. Go ahead. Yeah. So when you get a chance, there are many promises in the big book. I want to suggest to look at the promises of step 10 when you get a chance. Sok ígéret van a nagykönyvben, és azt ajánlom, hogy keressétek meg a 10. lépésnek az ígéreteit. Yes? So I'm explaining this because I say that I'm recovered, and many people don't understand, what do you mean you're recovered? What does that mean? Ezt azért mondom, mert sokan szokták kérdezni, amikor úgy mutatkozom be, hogy felépült kényszeres túlélő vagyok, hogy mit értesz az alatt, hogy felépült. Yes. So what I thought was impossible was that I have stopped fighting anything or anyone, even compulsive eating. Szóval amit azt hittem, hogy nekem lehetetlen lenne az, hogy nem harcolok ellene, és semmi és senki ellen, még a kényszeres túllevés ellen sem. Mm-hmm. For this time, sanity will have returned. Mert mostanra az épp gondolkodás visszatért. We will seldom be interested in liquor. If tempted, we recoil from it as if from a hot flame. Ritkán mutatunk érdeklődést az ital iránt, ha megkísért borzadva fordulunk el tőle. Never did I think I would recoil from compulsive eating, like from a hot flame, never. Én sose gondoltam volna, hogy valaha is borzadva fordulnék el a kényszeres evéstől, mint egy forró lángtól, sose gondoltam volna. Yeah. Many times when I saw food and felt uncomfortable, I had to eat it right away. Sokszor, amikor ételt láttam, és nagyon kényelmetlenül éreztem magam, amiatt az volt az a reakcióm, hogy egyből meg kellett tegyem. I could not stop by myself. Magamtól nem tudtam megállni. So I began compulsively eating when I was about 8 years old. 8 éves koromban kezdtem el kényszeresen enni. And I was home alone and felt uncomfortable and thought about having some cookies. Is it okay to mention food? Yes, it is. Okay. Szóval egyedül voltam otthon, és kényelmetlenül éreztem magam, és arra gondoltam, hogy egy pár süti segítene. I don't know what the cookies tasted like, but I felt comfort from that food. És már nem emlékszem, hogy milyen íze volt a sütinek, de megnyugtatott az étel. And ever since then, I looked for that comfort in food. És attól kezdve mindig ezt kerestem az ételben, azt a megnyugvást. I drank alcoholically for about 11 years, but always compulsively ate during that time. Szóval alkoholt is fogyasztottam olyan alkoholikusan, mint egy alkoholista, úgy ittam 11 éven keresztül, és ez alatt az idő alatt végig kényszeresen ettem.
I couldn't stop, and I wondered what's wrong with me, and thinking I'm such a bad person. Nem tudtam megállni, és végig arra gondoltam, hogy mi a rossz bennem. Arra gondoltam, hogy én egy rossz ember vagyok. I thought of myself, I said things to myself that I wouldn't say to an enemy, because I felt so badly about myself. Olyan dolgokat mondtam saját magamnak, amit egy ellenségnek sem mondanák, mert annyira rosszul éreztem magam, és azt amit csináltam. I did get sober in Alcoholics Anonymous in 1985. 1985-ben abba hagytam az ivást, szóval az a józanságom éve. The compulsive eating got even worse then once I put the alcohol down. És amikor letettem az alkoholt, a kényszeres evés még erősebb lett. I saw a woman in AA that had lost 100 pounds, and I wanted to know how she did it. És találkoztam egy nővel az AA-ban, aki ilyen 45 kilót lefogyott, és meg kellett tudnom, hogy csinálta. And she said she went to OA. I said, OA? What is that, OA? What does that mean, you know? És ő azt mondta, hogy ő az OA-ba ment, és én meg nem értettem, hogy mi az, hogy OA. So I went to the meeting. I didn't have to lose 100 pounds. I needed to lose about 50 at that point. És akkor elmentem vele egy gyűlésre. Akkoriban ilyen 20 kilós súlyfölösleg volt rajta. 5 feet tall. I don't know if you use feet or inches, but 5 feet tall, and I went up to 185 pounds. So I was round. Kb. 150 centi magas vagyok, és ilyen 70 kiló körül voltam, szóval kerekded voltam. But not terribly obese, like I've heard other stories. De nem annyira túlsúlyos, mint ahogy másoknak a történetében hallottam. However, I identify with the feelings and the pain of anyone with obesity. Viszont ugyanúgy be tudok azonosulni annak a fájdalmával, aki obéz, aki nagyon is túlsúlyos. Hiding food, never eating out in public, never eating compulsively in public. Szóval dugdostam az ételt, sohasem ettem kényszeresen mások előtt, vagy amikor kimentem. And my weight would go up and down all the time. És a súlyom mindig fellejójózott. And people would say, Anne-Marie, how do you gain weight? You only eat salad. How do you gain weight with just eating salad? És a barátaim mindig hitetlenkedve kérdezték, hogy mitől hisztál meg, hiszen te csak salátán élsz. So I didn't lie. I said I was a closet eater, and that was it with that. Szóval igen, mindig dugva ettem az ételeimet. So when I went to my first AA meeting, I heard them talk about sugar being like a drug. AA meeting? I'm sorry, OA. When Okay. I went to my first OA Okay. meeting, yes, I'm sorry, OA meeting. Szóval amikor az első OA gyűlésemre mentem, akkor hallottam, hogy úgy beszéltek a cukorról, mint drogról. And I thought these people were Looney Tunes. I don't know if you can say that in Hungarian, but Looney Tunes, they're crazy. How can sugar be like a drug? És hitetlenkedve azt mondtam, hogy ezek az emberek itt nem meg vannak bolondulva, hogy lenne a cukor olyan, mint egy drog. So I kept going, and I would lose weight, and then I'd stop going, and I would gain the weight back. Szóval jártam OA gyűlésekre, és a súlyom rendbe jött, és utána nem mentem többet, aztán megint visszajött a súly. So that 1988 was the first time I went to an OA meeting. 1988-ban mentem az első OA meetingemre. But for those 20 years until 2008,
I did not believe that sugar could be addicting. És 20 éven keresztül, egészen 2008-ig nem hittem abban, hogy a cukor az addiktív lehet. So, and those first 20 years, no one ever used the big book of Alcoholics Anonymous of all the OA meetings that I went to. És az első 20 évben bármilyen gyűlésre is mentem, senki se használta a nagykönyvet, az anonim alkoholisták nagykönyvét. So when I read the doctor's opinion, I understood a lot about the disease. Szóval amikor először elolvastam az orvos véleményét, nagyon sok mindent megértettem a betegségemről. But actually, I had read a book called, I won't mention the book's name. I read a book and it explained scientific backing that sugar can be just as addictive as cocaine. És olvastam egy könyvet, ami elmagyarázta a tudományos hátterét annak, hogy lehet a cukor olyan, hogy válthat ki ugyanolyan függőséget, mint a kokain. So I finally believed that I had a physical addiction to sugar and other substances. Szóval végre el tudtam hinni, hogy van egy fizikális függőségem a cukor és más összetevőkkel kapcsolatban. And then on page Roman numeral 26 of the 4th edition, the paragraph that begins the physician who. I got it. Okay. That paragraph is written by the men and women who wrote this book. Szóval a nagykönyvben, az orvos véleményében a második oldalon, ami a Magyar harmadik kiadásban, a római 20-as oldalon van egy paragráfus, aki azokról szól, akik ezt a könyvet, a nagykönyvet írták. Mm-hmm. So they explained that the letter that was just written was written by Dr. Silkworth, and that he writes another letter to follow. Szóval itt elmagyarázzák, hogy az orvos levele, ami az orvosi vélemény elején van, az Dr. Silkworth, az orvos, aki kezelte Billt, az írta, és itt a következőben egy második levélben szól az olvasóhoz. Okay. So it reads, the physician who at our request gave this letter has been kind enough to enlarge upon his views in another statement which follows. Az orvos, aki Yeah, go ahead. Yeah. Okay. In this statement, he confirms that we who have suffered alcoholic torture must believe that the body of the alcoholic is quite as abnormal as his mind. So why don't you read that? Szóval az orvos, aki kérésünkre a fenti levelet megírta, volt olyan kedves, és részletesen kifejtette véleményét az itt következő másik írásában. Ebben megerősíti, és ezt nekünk, akik megjártuk az alkoholizmus poklát, el kell hinnünk, hogy az alkoholista szervezete épp olyan beteg, mint a tudata. So I had to really believe, and I did finally, that I had a physical addiction as well as a mental problem in order for me to continue with this work in the big book. Szóval végre el kellett jussak arra a felismerésre, és elhiggyem, hogy a szervezetem ugyanúgy beteg, és egy allergiában szenvedek, egy függőségben, mint ahogy a mentális obszesszióm is része a betegségnek, ahhoz, hogy ezt a programot folytatni tudjam. Mm-hmm. It could not satisfy us to be told that we could not control our drinking
just because we were maladjusted to life, that we were in full flight from reality, or we were outright mental defectives. I mean, I just thought I was a mental defect. Szóval itt folytatja a könyvben. Nem fogadtuk el, hogy csak azért nem tudjuk kontrollálni ivásunkat, mert rosszul alkalmazkodtunk az élethez. Már megfotamodtunk a valóság elől, vagy pedig mert nyilvánvalóan gyenge elmélyűek vagyunk. És Anne-Marie azt mondta, hogy én mindig is azt hittem, hogy gyenge elmélyű vagyok. Mm-hmm. So these things were true to some extent, in fact, to a considerable extent with some of us, and I was one. But we are sure that our bodies were sickened as well. And our belief, any picture of the alcoholic, or for us, the compulsive eater, which leaves out this physical factor, is incomplete. És tovább folytatva, ezek a kijelentések ugyan többé vagy kevésbé mindnyájunkra igazak, de biztosak vagyunk benne, hogy a testünk is megbetegedett. Felfogások szerint az alkoholistáról vagy a kényszeres túllevőről alkotott kép hiányos, ha ezt a fizikai tényezőt figyelmen kívül hagyja. So that was around 2008, and I did not get abstinent until December 2020. Szóval ezt 2008-ban értettem meg, és nem lettem abstinens egészen 2020 decemberéig. I had many periods of being abstinent and losing weight. Sok olyan periódusom volt, ahol abstinens voltam, és lefogytam. I found an OA meeting that followed the big book of Alcoholics Anonymous, and found that there were answers to my prayers. Amíg rátaláltam egy olyan gyűlésre, ahol az AA nagykönyvét használták, és sok megválaszolatlan kérdésemre megtaláltam a választ. So I dove in with all my might and did everything every sponsor told me to do. Well, at the beginning, all right. At the beginning, not quite everything. I wanted to do things on my own, so I'll be honest with that. Szóval, hogy az elején a szponzoraim, amit kértek, abból csak azt csináltam meg, amihez nekem kedvem volt, amit én akartam megtenni. Like, she wanted me to get a dietitian, and I was a lifetime member since I was 17 of this program, and I knew everything about food. Why am I going to pay somebody to tell me what I already know? I wasn't going to do that. Szóval a szponzorom egyik kérése az volt, hogy beszéljek egy hivatásos dietetikussal, mire nekem a válaszom a fejembe az volt, hogy én 17 éves korom óta vagyok ebben a programban, én mindent tudok az étkezésről, és miért kéne én azért pénzt fizessek, hogy egy dietetikussal beszéljek. Yeah. And she wanted me to follow a food plan and weigh and measure my food. And I thought that was too rigid and too controlling. És a szponzoromnak a másik kérése az volt, hogy egy étkezési tervet tartsak be, és hogy kimérjem, és hogy mérjem a mindegyik étkezésemet, mármint az ételt, amit megeszek, és én erre azt gondoltam, hogy nem, ez túl szigorú, ez nem nekem való. So I finally did what anybody would tell me to do. I went to whatever meeting someone told me to do. I did whatever assignment any sponsor told me what to do. And I could not stay sober. I could not stay abstinent. I could get abstinent,
I was pretty good at that, but I couldn't stay abstinent. És aztán végre megadtam bármit, amit a szponzorom mondott, bármilyen meeting, vagy gyűlésre menjek, bármit, étkezési tervet, ahogy akarta, bármilyen feladatot elvégzek, és mindent megtettem, amit megkért a szponzorom, és tudtam abstinenssé válni, és egy ideig abstinens is voltam, de nem tudtam hosszú távon abstinens maradni. So, let me think. I finally got to the point where I got a sponsor who gave me disciplines that I needed to follow, but most importantly, I had to reinvent my relationship with God. Szóval végre egyszer csak egy olyan szponzorhoz kerültem, ami bármit kért tőlem, azt elfogadtam és megcsináltam, de a legfontosabb dolog az volt, hogy újra kellett építsem a felsővel való kapcsolatot, az Istennel való kapcsolatomat. I thought they wanted me to reinvent God, like my God, and I was not about to do that, but it was reinvent my relationship with God. És először azt hittem, hogy arra kér, vagy azt ajánlja, hogy hát a felsőmet az is gondoljam újra, vagy találjam ki. De később megértettem, hogy nem erről volt szó, hanem a felsőről való kapcsolatomat kellett újra gondoljam. So since December 2020, my relationship with God has grown very, very strong. Szóval 2020 decembere óta az Istennel való kapcsolatom nagyon sokat erősödött és fejlődött. My time with God is important to me. I do a morning meditation. I pray, ask God for help during the day, and I do His will to the best of my ability. És ez nálam abból áll, hogy figyelek az Istennel töltött időre reggel, imával és meditációval, és napközben is kérem a segítségét, és a legjobb tudásom szerint próbálom követni az akaratát. Mm-hmm. Can you go to that page in the big book? Was it page 25? So I'm almost out of time. How much more time do I have, Dory? Maybe if we wrap up in 5 minutes. 5 minutes? Yeah. Okay, so on page 25, oh, I can't find it. And there is a solution. The great fact is just this and nothing else. That there had been a deep and effective spiritual experience which have revolutionized our whole attitude toward life, toward our fellows, and towards God's universe. És akkor ez is a nagykönyvből 24. oldalon egy idézet. A valóság az, és nem kevesebb, hogy nekünk mély és nagy hatásúális élményben volt részünk, ami forradalmi módon megváltoztatta egész hozzáállásunkat az élethez, embertársainkhoz és Isten világához. So going through these steps and getting that relationship with God has not only changed my outward appearance, but has changed how I look at things. I'm not as self-centered. Szóval a lépés és a felsővel való kapcsolatomnak a megváltoztatása nem csak külsődleges változásokhoz vezetett, az, hogy nézek ki, hanem az is, hogy állok hozzá mindenhez, az élet bármi dolgaihoz. So I answer phone calls when I don't feel like answering phone calls. I do service. You know, Dory asked me to, she was asking, looking for someone to do today, and I didn't have anything planned, so I offered myself.
And then today I'm thinking, oh my gosh, I could do all these things. I have food prep and this and that, but this is where God wants me. Ez azt jelenti, hogy ma már, hogy akkor is végzett szolgálatot, meg akkor is válaszolok telefonokra, hogyha máskülönben valami más tudnák csinálni, vagy például amikor felkértek erre a szolgálatra is, azt mondtam, hogy nagyon szívesen elvállalom, nem volt más dolgom, még akkor is, hogyha tudtam volna más dolgokat csinálni, de fontos a szolgálat. And so this past year, I have not let up on my spiritual program. I continue to do all the things that were recommended. Szóval ebben az elmúlt évben követtem a szponzoromnak nem az utasításait, de az ajánlásait, és nagyon odafigyeltem a spirituális programomra. Because in the past, I would get abstinent and I'd be abstinent for a few months, and then I would think, oh, I don't need to call anybody, I don't need to go to a meeting, and I would slack off, and then I would compulsively eat again. But this last year, I have not done that, and I've stayed abstinent. És ez a különbség a múltkoriakhoz képest. Máskor is volt olyan, hogy abstinens lettem egy pár hónapig, minden rendben volt, abstinens voltam, és aztán elkezdtem azt érezni, hogy nem kell nekem gyűlésekre járni, nem kell nekem telefont felhívni senkit, és ami minden esetben arra vezetett, hogy egy idő után újra kényszeresen ettem, és hogy az elmúlt évben ez volt a nagy különbség, hogy követtem a programot és a spirituális fejlődés útját. So I am grateful that my outside has changed, and I'm thin now, but I am happier and so blessed to be a person. I'm God's messenger. Like, He uses me to spread His word. So yeah, that's it. Nagyon hálás vagyok azért, hogy a külsőm megváltozott, és hogy olyan külsőben élek, amit szeretnék, de a még fontosabb dolog, amiért még hálásabb vagyok, hogy a belülről és az Istennel való kapcsolatom megváltozott, és hogy az ő munkáját végezhetem a szolgálataimon keresztül. Thank you. That's it, I guess. Thank you, Anne-Marie.